A 17 éves hölgy idén márciusban hozott elmondása szerint is egy nagyon nehéz döntést. Bejelentette, hogy a továbbiakban az UTE színeiben folytatja a versenyzést. A KVH-ház vendég az ifjúsági Európa-bajnok, olimpikon úszó Sztankovics Anna. Hát nagy szeretettel üdvözöllek itt nálunk Újpesten, végre Újpesten. Igen. Kezdjük az elején, egész az elején. Amikor megszülettél, mamáék meséltek, szeretnél pancsolni? Jártunk egy ilyen bébi úszásfélességre, de soha nem volt a szívem csücske az, amikor a víz alá vittek, ezért azt nem nagyon szerettem, de utána már a későbbiekben megszerettem a pancsolást. És hogyan kerültél egyszer egyáltalán az úszodába? Tehát jó, bébi úszáson túl vagyunk, azt tudjuk, ez az óvodában valaki nyelvet tanul, aztán úgyis elfelejti. Hogy kerültél az úszodába, amikor azt mondták, na most meg fog tanulni úszni, és úszó, vagy úszó leszel, tehát úszni fogsz. Hát az valamilyen szinten természetes volt, hogy nekem meg kell tanulnom úszni, mert azért egy biztonságérzetet is ad ugye nyaralásoknál, hogy a tengerhez megyünk, úgyhogy tanfolyamra elkezdtem járni, és a tanfolyamról küldtek át később engem versenyúszásra. Tehát akkor lehet mondani, hogy már ott a pici halacskák között is egy kicsit tehetségesebb voltál a többieknél? Igen, hát volt olyan, hogy azt mondták, hogy akkor ők ajánlják azt, hogy menjek át egy egyesületbe úszni komolyabban, de akkor az elején nem akartunk nagyon. Majd később már azt mondták, hogy most már innen vagy átmegyünk versenyúszásra, vagy el innen, mert már nem nagyon tudtak velem mit kezdeni. Foglaltad a helyet a többiek elől, ugye? Ki tanított meg úszni, úgy Isten igazából? Mert ugye pancsolni bent a vízbe, hát én is tudok úszni, hát nem merülök el, de hát az úszás az más, a szépen úszás az más. Emlékszel, hogy ki volt az első edződ? Ilyen versenyszerű edzőm Perjámosi Kata volt, először a Jövő SC-ben, nála kezdtem el versenyszerűen úszni, de aki igazán megtanított, ő a tavalyi, mert akinél úsztam eddig a Jövő SC-be, Fehérvári Balázs, neki az anyukája volt, aki így először dobott be a mély vízbe. Te áruld már el nekem, hogy mi a különbség az úszás és az úszás között? Ugye, mert az emberek úszogatnak a Palatinuszon, vagy a Balatonba, de hát amikor ott a medencébe be kell ugrani, az nagyon nagy különbség. Hát, hogyha így saját magától lemegy az ember, akkor persze annyit és úgy úszik, ahogy ő szeretne, de nálunk egy beosztás van, hogy mi szerint úszunk, mennyit, hány métert, milyen időre, és ez azért igen, elég nagy különbség. Akartál te egyáltalán versenyző lenni? Nem igazán emlékszem már erre. Mondtak anyáik valami olyat, hogy az elején nem. Arra emlékszem, hogy az elején nem szerettem oda lejárni, mert azért nem voltak ott lent barátaim még, meg úgy nem nagyon élveztem. De aztán egy ilyen fél év múlva már úgy beilleszkedtem a csapatba is, és akkor már szerettem oda járni. Más sport nem is volt a fedélzeten? De egy ideig tornáztam is, de aztán volt... Az fontos az úszáshoz, hát lazának kell lenni, és a tornászok azért lazán. Soha nem voltam ilyen laza, még akkor sem, amikor tornáztam. De akkor volt, amikor átmentem versenyszerűen úszni, akkor volt az a választás, hogy akkor vagy torna, vagy úszás, és akkor az úszás jobban ment, így akkor azt választottam. Amikor egy pici lány ugye elmegy edzésre, gondolom a kezdetén azért délutánonként volt edzés, nem hajnalban, vagy gondolom inkább a suli után. Na de aztán fölkelni reggel. Most ilyenkor nyáron az azt mondom, hogy rendben van. Télen kibújni a meleg ágyból, aztán utána zsubsz bele ebbe a ronda hideg vízbe. Fú, na ez milyen? Milyen érzem? Mondd el nekem, én még soha nem próbáltam. Amikor az elején elkezdtünk reggel járni edzésre, akkor nagyon élveztük, mert végre csatlakozhatunk úgy a nagyokhoz, tényleg velük járhattunk, és volt az uszodában egy néni, aki kint az előtérben mindig vigyázott a rendre, hogy ne üljenek a virágcserepekre, és mindig ránk szólt, hogyha rohangáltunk az előtérbe, és hajnalban még nem volt ő sose ott. És ezáltal mi élveztük azt, hogy ő nincs ott, azaz szabad olyan dolgokat is csinálni,
majd igazából nem szabadott, hanem olyan dolgokat csináltunk, amit ő megtiltott. És akkor az elején ezért élveztünk lejárni, de aztán az idő előre haladtával ez egy kicsit aláhagyott ez a lelkesedés, mert tényleg az, hogy reggel kikelni az ágyból mínuszba, lemenni, beülni a hideg kocsiba, azért nem túl jó dolog. És utána elmenni suliba. Igen. És utána, igen. Azt tegyük mellé, hogy hát ez nem iskola. Csak úgy áll, hogy úszás, a suli. Nem volt olyan, hogy elaludtál órán? Még általánosban talán, de akkor még nem voltak reggeli úszások, ott volt valami, de nem igazán volt olyan, hogy így órán elaludtam, maximum olyan, hogy csak így bámultam ki a fejemből, és nem tudtam, hogy hol vagyok, de olyan elalvás nem volt. Most már, hogy úszol néhány éve, majd az eredményekről persze beszélünk, újra kezdenéd ezt, hiszen pontosan tudjuk, hogy az úszás, hát... nem egy egyszerű valami eszméletlen mennyiségű munkával jár? Hát, ez egy nehéz kérdés. Nem ígértem, hogy könnyű kérdések lesznek. Lehet, hogyha azt mondják nekem, hogy ugyanezeket az eredményeket el fogom érni, akkor igen. De az, hogy egyáltalán nem biztos semmi, úgy nem hiszem. Most már a felnőtt eszeddel, ugye? Most már azt mondod, hogy lehet, hogy másba is bele lehetett volna fogni. Nem baj, hogy nem fogtál bele. Nagyon örülünk neki. Fiatalon, nagyon fiatalon, most még beszélhetünk a korodról, bár pedig egy hölgyel, hogy az életkorról nem mindig illik szót ejteni. Hát nagyon fiatalon, 13 évesen lettél magyar bajnok, felnőtt magyar bajnok. Ugye, igen. Jól emlékszem? Rövid pályán, igen. Kiskeri csóklom nekem az a rövid pálya, és marha hosszú, úgyhogy felfogtad te akkor 10-13-14 évesen, hogy én vagyok Magyarország legjobb úszója ezen a távon? Emlékszem, hogy nagyon-nagyon örültem neki, hogy ez sikerült, de ez egyfajta teher is, hogy te vagy a legjobb, és akkor úgymond téged üldöznek a többiek, hogy legyőzzenek. Ezáltal ez egy igen nagy teher. Te egy gyereklánynak, bocsánat, hogy ezt kell mondanom, ugye 13 éves kis hölgyről beszélünk még. Melyik volt a fontosabb? Az, hogy a korosztályodban ott legyél a spiccen, vagy az, hogy hát már kacsingattál arra, hogy a felnőttek között oda kerüljél, ahova való vagy? Nem is igazán a felnőttek között, de mondjuk mindig egy korosztállyal följebb. Szóval amikor én teszem azt kis gyerek voltam, akkor inkább a nagy gyerekek között, vagy egy egyel följebbi korosztályba indultunk versenyeken, mert ott voltak olyan ellenfelek, akikkel tudtam esetleg úszni, vagy jobban úszni náluk. És akkor így. Tehát magyarul az volt a jó, nem akarom lefordítani a magyart magyarra, hogy azért erősebbekkel, vagy ne talántál jobbakkal úsztál egy medencébe, azért ez egy dopingról. Hát húzó erő, igen. Dopingról ne beszéljünk, még mit mondanak itt. Aztán ugye jöttek az eredmények, nem volt megállás, mert hogy lett volna, hiszen a megállás van, akkor nincsen Európa-bajnoki cím. Ugye 2011? Igen. Esélyesként utaztál ki? Nem, én ott a európai ranglista 17-ként utaztam ki, és úgy mentünk ki az edzőmmel, hogy szeretnénk döntőt úszni, hát és akkor történt? Aztán majd meglátjuk. Hát mi történt? Hát első nap 50 mellen bekerültem a középdöntőbe, ha jól emlékszem, harmadik idővel, és onnan az már egy nagyon meglepő dolog volt, hogy de jó, harmadikként bent vagyok a középdöntőbe. A középdöntőből azt hiszem a másodikként jutottam tovább, vagy ott is harmadikként, nem is emlékszem pontosan már. És aztán a végén a döntőben, amikor másodiknak beértem, olyan öröm fogott el, hogy tényleg második láttam 50 mellen, hogy nem is néztem azt, hogy az első 200-addal ért be előbb nálam. És nem is fordult meg az a fejembe, hogy esetleg én is lehettem volna első, és az a fránya 200-ad.
Az egy határtalan boldogság volt. Hitler Karcsi mesélte, szintén mellúszó, hogy az a fránya egy század, vagy nem Igen. is tudom, micsoda. Ugye így nem lett olimpiai bajnok, hanem csak ezüstérmes lett. Hát ezt mérni se lehet. Hát az nem köröm hozni. Igen. Ő volt ott kint szövetségi kapitányként velünk, és emlékszem is, amikor második lettem 200-addal, akkor ő is elkezdte mondani, hogy ő ezt át tudja érezni. Persze azért egy komolyabb dolog az olimpia. Ugyan már minden, szerintem mindig az a verseny a legkomolyabb, amint az ember elindul. Tehát teljesen mindegy, hogy ez kerületi verseny, országos verseny, világverseny, vagy netán az olimpia, hogyha elvégeztél egy munkát, akkor pontosan tudod, hogy mire számíthatsz, de most az ezüstéremről beszéltél, én pedig azt mondtam, hogy Európa bajnok. Igen, az már az utolsó nap volt. Ott is másodiknak jutottam be a döntőbe, és emlékszem, hogy egész, mert úgy volt, hogy az előző nap délután volt a középdöntő, és a következő nap délután a döntő. Szóval ott volt egy üres délelőttöm, és nem is mentem le az uszodába akkor délelőtt, hanem egész nap így a szálláson voltam, ott a szállodamedencébe úszkáltunk páran, így szintentartás miatt, és egész délelőtt az járt a fejembe, hogy mégis hogy lehetne ezt megnyerni. Akkor már gondoltál arra, hogy jól lenne egy fokkal följebb állni? Gondolkoztam rajta, mert tudtam, hogy az a kislány, aki a négyes pályán úszik mellettem, hogy ússza le a 100 métert, és hogy ő inkább hosszú távon jobb, mert ő 200-on is ott második lett, és tudtam, hogy ő mit tud, és ahhoz képest én mit tudok. És akkor nagyon ez járt a fejembe már délelőtt, hogy mégis hol lehetne megfogni őt, ami végül is sikerült is.